Sziasztok, itt Gyuri, és hogy színesítsük a csatornát, mint a gyerekkori mesekönyveket, egy kis focit is beleviszünk a játékok tömkelegébe, mégpedig a Pro Evolution Soccer 2013-as verzióját fogom nektek a Bajnokok Ligája végigjátszásával bemutatni. Remélhetőleg nem fogunk kihullani már is a csoportkörben. Amint láthatjátok, a Valencia csapatát választottam, és az első ellenfelünk pedig a Juventus. Hát drukkoljatok, hogy ne égjek be. Sajnos rég játszottam már focis játékkal, de ez nem fog minket megállítani. Szépen a széle meg is húzzuk a labdát, úgy van. Fú, az kicsit furán hangzik, semmi gond. Na, az rúgd le. Úgy van. Remélhetőleg nem égek be annyira. Gondolom többen most majd szörnyűködni fogtok a videó láttán, aki olyan rutinosabb játékos, de... igyekezni fogok, ígérem. Na. Rúg föl! Úgy van. 16-oson belül nincsen szabálytalanság, tehát magabiztosan rúghatjátok az emberek lábait. Az úgy szép. Ossz! Na semmi gond, nincsen azzal baj. Hát... teher alatt nő a pálma, szokás mondani. Viszont eléggé... egy oldalúnak tűnik eddig a meccs. Hopp, az egy bugyi volt, azt össze lehet varni. Az viszont nagyon nagy kiindítás. Jónás! Jónás! Lőd már! És védett a... mi a fene? Úgy néz ki, mint cseh. Bár lehet, hogy ő is az, csak ilyenkor még a Juventusba volt. Hú, az nagyon erős lesz. Na, akkor... egy újabb sorozat a sorozaton belül, hogy ne lőjetek szögletet. Leginkább így. Aztán valahogy meg kéne szerezni itt a labdát. Még hátul. És egy jó... op! De... ó, hogy miért nem lépett oda? Hát átment a labda és az ember között, az idiótája. Na, a szervezet védelem össze-vissza rohangál. Mint Mitesi órán. Hopp, húzz vissza, ott indítsd meg! Ott megy a lukon! És belép elé, hát nem hiszem el. Nem baj, akkor is lesz egy lövésem, add vissza neki, úgy. Beívelés. Szoldádó, nem. Sajnos nem. Ott, az nem volt les. Nem! Nem volt les, basszus! Te jó ég! Na, ezt jobban is meg lehetett volna oldani. Na, mondjuk, valahogy így belőjük középre. Hopp, Piatti! Nem, Mathieu! Ez ő is már jól van, barszás. Hát, rég volt ez a 13-as játék. Nem, Buffon, akkor csak úgy tűnt, mintha a bizonyos Petr Cseh. Nem tudom kimondani a nevét, ugyebár nem egyszerű. Ital nélkül nem egyszerű cseh neveket kimondani, vagy cseh szavakat. Tehát a bizonyos kapus, akit talán a Chelsea-nél lehetett megismerni, legalábbis én onnan ismerem. Közben nagy helyzet, és... esküszöm, azt benn láttam. Hogy lőtted ennyire fölé? Na mindegy, visszatérve, tehát hogy a... hajzat a Buffonnak nagyon úgy van megoldva, mintha... Csehnek az a bizonyos fejvédője lett volna, de hát tévedni emberi dolog. Ott szépen kijátszunk a szélre, ott megetetjük. Hopp, hát simán elfutunk mellette, hát így van. Úgy van, lőtt, hopp. Nem hiszem el, Buffonnak nem lesz egyszerű gólt lőni. Jó kis kipasszolással kéne, így sakmattolni kéne valahogy a kapust. No comment, ezt lehet, hogy kivágom. Bár lehet, nem hadd nevessetek egy kicsit, mekkora balfa... fa...
Nem káromkodunk, nem szabad. Inkább nem. De mi ez? Ez mit művelt? Kérem én. Egy kérdem én. Emberek. Ott. Ott. Az mi volt? És ő miért tudja így elgurítani mellettem? Hát nem hiszem el. Jó, nem baj. Innen szép a győzelem. Második fél időben lövünk neki kettőt. Most még csak puhítjuk, meg altatjuk az ellenfelet, aztán majd... majd lecsapunk. Hopp! Meg nem értés a védők között. Hogy kell? Fölfelé gombbal kell... ívesen lőjön. Áááá, de rossz! Hogy lett ilyen szarú fejen? Jó, mondjuk eléggé hátrafelé kellett ugrania. Ezt nem is lehetett erőből lefejelni. Ne hagyd, úgy van. Nagyon jó. Szépen, szépen. Ott fönt. Úgy van. Hopp, az nem rossz. Ott megy Matyiő. Oj, de mekkora meglátás. Aha, tehát ezért volt ekkora meglátás. Ütemmel hamarabb megy. Az a passz. Semmi gond. Na Vidát most szépen megkapkodjuk. Na-na. Rami. Jó. Az nagyon jó, az nagyon jó. Kettem meg, hogy ez a Soldado egyedül mehet megint a kapussa, de kijön elé. Nem hiszem, nem ér oda. Lőd rá. Dur. Feguli. Hát nem jó. Hát már nagyon gyenge volt a lövés, és visszaért. Visszaért az a mocsok. Gianluigi Buffon, te szemét. Tips mix ütémi. Lehet, hogy a játékosaim megrakták. Nem tudom, vendégre, vagy fogalmam sincs, de... hú! Mázli. Mondjuk én is fejeltem nekik egy ilyet. Most egálba vagyunk. Ez nem jött be, ez a fejelés. Viszont... javítja a hibáját egy szemfüles labdaszerzés, és ott meg lehet indítani. Jónás! Dur! És ez is fölé megy. Miért megy fölé? De miért? Nem is nyomok nagy erőt, hát vagy nem tudom. Állítsátok meg a videót, és nézzétek majd meg azt az erőcsíkot. Hát nem, vagy legalábbis én nem tapasztalom nagy, de szerintem nem is nyomok nagyot. Hát miért lövi ennyire fölé? Soldádót megint leszerelik szokás szerint. Nem baj, Piattival. De gyönyörű bedobás. Nem baj, ott van! És nem sikerül. Vidal kirúgja a kapásból, 2 percet rárak a bíró. Az pont jó nekünk. Gyönyörű. Na. Tűzd rá, azt kész. Hát nem hiszem el. Lövésből lesz a gól, ahogy a közhely tartja. Na, Pepe. Visszamennyi a Real Madridba. Bum. Csúszd oda. Ez az. Azt nem mondta, hogy az szabálytalan volt. Sárga lap. Jó, az még elviselhető. Csak védekezzük ki. Basszus, te... jaj! Fú, annyira megijedtem, hogy még a menügombot is sikerült megnyomni, te jó ég! Kapufára tolta a kapus. Hát pedig lövésekben sokkal jobbak vagyunk. Egy lövésük talált kaput, bár szerintem most már 2. Mert végül is ez is bement volna, az, hogy a kapus kapufára ütötte, az más. Kicsit nem megbíz, nem túl megbízható a statisztika, de higgyünk neki. Nagyjából reális adatokat mutat, mert valóban sokkal több a támadásunk. Csak rohadt gólt nem tudunk begyötörni. Úgy, ez az. Ramival már nem merek oda csúszni, mert még a végén kiesik. Jaj, de jaj! Mi DJ-zik a lábával. Hogy nem tudom, rappelt. Hopp! Mekkora cseh, betettük Chiellinit. Mehetsz. Tűz! Úgy van! Így van! Mutasd meg, ki a király. És még vágjátok, egy 90 fokos fordulatot is megtett térden csúszás közben. Holnap mehet a... mi az, visszavarni a leszakadt bőrdarabokat, de hát ez van.
Ekkora gólt meg kell ünnepelni. Én mondtam nektek, srácok. Én megmondtam, második fél időben lövünk kettőt, aztán 2-1-re hozzuk ezt a meccset. Hát bebizonyítom, van itt azért tehetség, tehát most nem arról van szó. Úgy, labdaszerzés. Hát ezt nem éppen, valahogy ezt tehát nem így gondoltam el. Vagy hogy a mém tartja, ez teljesen másképp játszott le a fejembe, ha jól tudom, a Randy Guru című filmből. Van az idézet. Na, Soldado megint nagy labdát kap. És Buffon véd. Pedig már tartottad a hálót, kereste már az a labda. Hű, de rossz. Nem baj, Matyi jönnek még jó lehet. Úgy, szépen betetjük mindjárt Chiellinit. Az nagyon jó. És a lövés, és a kipattanó, és nincs ott. És ellövik Soldado elől. Tűzd vissza. Úgy van. Ez elég gyengél volt. Azt meg lehet szerezni. Matyi jön, lép ki. Úha. És figyelni kell, Costa... Csúsz oda, hát nem hiszem el. Pepét, rúg föl, rúg már föl. Vele nem merek fölrúgni. Akkor csak lépj oda, lépj elé, úgy van. Az is jó, Barragán, Vicente Gaita, jó. Hú, régen egyik kedvenc kapusom volt egyébként ez a Gaita. Mára már De Gea párti vagyok, azonban. Egy lövés, és ezt is védi Buffon. Ja, egyébként akartam kérdezni, hát ha valaki, hopp, ez nagyon, hopp, de nem is olyan rossz. Tehát ugye valahát valaki tudna a megoldást, vagy szembesült már ilyen hibával, lesről jöttünk vissza. Pályán se voltunk, hogy a Fallout 3-nak a... Fallout 3, na mindegy, ezt jól kezdtem. Tehát hogy a Fallout 3 és a Fallout New Vegas sem működik, vagy hát... Kezdetben letöltöttem, ugye már beszéltük, hogy ebből is csinálok egy sorozatot a Fallout 3 végigjátszásból. És amikor először letöltöttem, föltelepítettem, tök szépen futott, beléptem a játékba, minden tök jól ment, egy ilyen, nem tudom, egy ilyen 5-10 percnyi gameplayt leverettem, hogy megnézem, hogy igen, tényleg jól fut minden, tök jól futott. Másodjára, amikor viszont már úgy nem tudom, egy olyan 1-2 órával később lehetett talán, megint úgy volt, hogy belépek, mondom, na jó, akkor most már eljött az idő, vegyünk föl egy kis tartalmat. Erre indítottam volna, hogy New Game, ugyebár, és a töltő képernyőnél hiba jelentéssel kilép. Tehát így tölt, tudjátok, forogott alul középen az a kis iránytű, vagy micsoda, és egy kb. Mindig ugyanott kilép. Tehát így ad egy ilyen hiba jelentést, és kidob az asztalra, és le kell okézni, vagy mi a fene. És egyszerűen nem, és mind a kettő játéknál ez van, és nem tudok egyszerűen, hát így nem tudok felvenni, hogyha el sem indul maga a játék. És azért nem értem, mert először meg elindult még, és ez egy, és igazából semmit nem csináltam. Minden ugyanúgy volt, mint a legelső elindításnál, akkor működött, utána nem. Utána néztem neten egy ilyen magyar srác rakott föl videót, hogy így át kell írni ott a... ilyen konfigurációs, vagy nem is tudom milyen fájlba egy-két dolgot, meg be kell másolni. Megcsináltam, nekem ugyanúgy sem, ugyanúgy nem működik. Olvastam kommenteket, írták egy csomóan, hogy működik, de ugyanúgy volt egy táborak, mint amiben én tartozom, akik azt mondták, hogy nem működik. Ennek ellenére sem, és nekik is kilép az elején. És egyszerűen nem tudom, hogy mit lehetne csinálni, viszont így nem fogok tudni, az a baj, Falloutot csinálni, tehát Falloutos videókat pedig szeretnék, mert rendkívül jó játék, és azt is mindenképp be szeretném mutatni. Továbbá ajánlom, hogy töltsétek le, és legalább egyszer játsszátok ki, mert elképesztő, tehát open world játék, rengeteg ellenfélem, nagyon jó összetett az egész, craftolni lehet mindenféle szutyokból, ilyen fegyvereket, meg stb., tehát egy annyira jó, és tényleg a vége is a háromnak, New Vegas-t még nem tudtam kijátszani, de a háromnak a vége az elképesztő. Tehát hopp, közben gólhelyzet, és nem tudjuk belőni. Tehát a New Vegas, tehát a háromnak a vége az hatalmas, és
itt is több opció van befejezésre, tehát nem csak egy végződés van, és ezáltal minden végződéshez saját outro van. Tehát mondom, nagyon, tehát nagyon jó, egyik legjobb, azt mondom, legjobb játék. És annak ellenére, hogy régi, grafikában is rendkívül ott van, és tényleg olyan jó játékélményt ad, az egész hatalmas a története. Rendkívül jó küldetések találhatók benne, meg hát nagyon, tehát hogy nagyon egyben van az a játék. Tehát azt ajánlom, viszont erre nem tudom, hogyha valamelyik őtök, közben hatalmas a helyzet, és Buffon megfogja ezt is, pedig fordíthatnánk. Tehát hogyha valamelyik őtök tudna segítséget nyújtani, azt mindenképp megpróbálnám, mert akkor el tudnánk kezdeni egy Fallout-os sorozatot is, tárgyrag az luxus. És az úgy, tehát az tök jó lenne, gondolom nektek is, nekem is kicsit föleleveníteni a játékot. Most viszont figyeljünk egy jó, figyeljetek, mekkora szabad gólt fogok verni. Vagy nem. Semmi gond. Eladjuk a labdát, azt úgy illik. Itt a végén. Hát, ha kapunk egy gólt. Fussd meg! És nem hiszem, és rápöckölik. Hát, fejed előre. Valamit műveljünk. Végig dumáltam itt a második fél időt, de szükségesnek éreztem. Az utolsó támadás. Ezután, oj, de mekkora kötény ebből illik gólt lőni, szoldádó! És leszerelik. Hát nem hiszem el. Pedig ha ebből, és vége. Hát egy, nem mondom, hogy igazságos egy-egy, de statisztika alapján látjátok, 18-12, 4-1. Jó legyen 5-2 vagy 4-2, mindegy, de labda birtoklása az azért egész tűrhető. Hát a mentések, igen, tehát egy 10-et kellett védeni a kapusnak. Mégis Soldado lett a legjobb játékos. Na, egész érdekes. Rendben, hát köszönöm szépen nektek, hogy megtekintettétek-e a videót is. Kis újdonságot így hoztam a csatornáról. Itt láthatatok egy elég necces jelenetet. Még annyit szeretnék, hogy türelmeteket szeretném kérni a videó mennyiséggel kapcsolatban, mert nem a legkönnyebb ez az iskola, és tényleg alig van időm, tehát amint tudok, igyekszek. Sajnos ilyen lore meg hasonló videókból nagyon minimális lesz a szám, viszont nem mondom, hogy egyszer-kétszer nem fogok nektek belőni ilyen kis 3-4-5 perces, mint ami a dinoszauruszos sztori volt, tehát valami kis apróságot. Majd igyekszem, hogy azért így a WoW lore meg az egyéb ilyen kis érdekességekkel, azt írtátok sokan, hogy szeretitek a felől, ne térjünk el annyira, vagy hát, hogy ne hanyagoljuk. Azonban jó részt ilyen gameplayekre van időm, az a baj. Valamint most már akkor tényleg lehet egy ilyen kis filós videót is el fogok kezdeni, mert nagyon érik egy bizonyos téma, amely az okostelefonok és az emberek közti összefüggéseket fogja feltárni, vagy hát ilyen kis személyes gondolatok, valamint megtörtént esetek, tehát személyes példákkal is tudok majd jönni, amiket hát átéltem és eléggé ledöbbentettek. Na, egy szó mint száz, köszönöm szépen, itt voltatok velem. Még egyszer türelmeteket szeretném kérni, hogy kicsit lecsökkent a videószám, tényleg igyekszem. Amint mondtam, a szerdai napom az üres, tehát azon tudok munkálkodni, valamint hát a hétvégéken az a baj, hogy akkor nagyon durván kell tanulni, meg vannak programok, aztán tehát inkább a szerdára azt mondom, hogy az biztos szerda, az biztos egy videó, a hétvégére meg igyekszem mindenképp, amint tudok, kreálom itt a videókat nektek, hogy ne maradjatok tartalom nélkül.
Nektek további szép estét kívánok, vagy szép napot attól függ, mikor nézitek. Na, sziasztok!